Ez kurva jó. Nagyon jó. Ezt vett fel, hogy mit csinált itt a végén. Még egyet nyomhatsz neki szerintem. Azt vett fel, hogy mit csinált itt. Basz meg. Ez nagyon komoly. Add ide. Hangot is. Az a kemény, nem a faláb, az meg. Az a kemény, ha megindulok hátra. Megindulok. Mehet? Hát ez a hókotresnek az új módszere. Na menjél!